Betört ablakok, omladozó falak. Elhagyatottan áll az egykori Azotara vegyipari gyártelepe. A tervek szerint azonban ez megváltozhat, ugyanis a jövőben környezetvédelmi hatástanulmány is készülhet annak érdekében, hogy helyére naperőmű parkot hozzanak létre, mondta dr. Pásztor Bálint. Szabadka város képviselőtestületének elnöke sajtótájékoztatóján a csütörtöki ülés napirendjét ismertette. Egyrészt kidolgozásra kerül a Jován Mikity utca és a vasúti folyosó között a Szegedi úttól a Tesla utcáig terjedő területrésznek. A részletes szabályozási terve, valamint a Békovai naperőmű részletes szabályozási terve is kidolgozásra fog kerülni az egykori Azotara 70 hektár nagyságú területén az Intermoló Kft., az Újvidéki Intermoló Kft. Megrendelésére. Napirenden szerepel a pótköltségvetés elfogadása is, amely a városi büdzsé második módosítása lesz ebben az évben, mivel nőttek a bevételek. Sokkal nagyobb mértékben valósulnak meg a bevételek, mint ahogy az a terv szerint kellett volna, hogy történjen, tehát ez egy örvendetes, pozitív hír. Egészen konkrétan ez azt jelenti, hogy 3,66%-kal nagyobb a bevételi oldal, mint ahogy a tervek szerint ennek alakulnia kellett volna. Ez azt jelenti, hogy 238,3 millió dinárral nagyobbak a bevételek, annak ellenére van ez így, hogy nem emeltünk adóalapot. A bevételi többletet a helyi kommunális közvállalatok fejlesztésére, valamint a korábban megvásárolt első kaszárnya és a város szívében lévő hadsereg otthon utáni 212 millió dináros adósság rendezésére fordítanák, tette hozzá dr. Pásztor Bálint.